Folytatódik az életpálya modell a pedagógusoknál. Szeptemberben egy újabb 3,5%-os béremelésben részesülnek a köznevelésben dolgozó tanárok. A megkezdett előmeneteli rendszer biztosítására az anyagi fedezet adott a 2018-as költségvetésben, mondta el a miniszteri biztos a sajtótájékoztatón. Hozzátette azt is, hogy a felsőoktatásban növelik a kiadásokra és a kutatásokra fordítható keretet, a köznevelésben iskolafelújításra, bővítésre, tanúszodákra és digitális fejlesztésre az uniós támogatásokból jut. Közel 200 milliárd forint európai uniós fejlesztési forrást fogunk felhasználni a köznevelés fejlesztésére a következő években. Ezekből iskolák tudnak megújulni, tantermeket tudunk építeni. Itt egyszer egy 60 milliárdos és egyszer egy 30 milliárdos csomag áll rendelkezésre, amelyekből ezeket a fejlesztéseket meg tudjuk valósítani, illetve 45 milliárd forintnyi összeg fogja majd a digitális fejlesztéseket szolgálni. Ennek része a szélessávú internet biztosítása, a wifi ellátottság biztosítása az intézményekbe, pedagógusok, intézményvezetők számára eszközök biztosítása, az iskolák számára digitális taneszközök biztosítása, illetve a pedagógusok képzése. Nyilván arra az időszakra kell előkészülnünk, amikor a hagyományos tankönyveket, ha nem is teljes mértékben, de valamilyen formában már elkezdik felváltani, kiegészíteni a digitális taneszközök, a digitális tananyagok. A Szabad Egyetem lehetőséget nyújt a pedagógus szervezetek, az iskolaigazgatók és a tanárok közötti párbeszédre, az oktatásban fellelhető problémák megvitatására is. Ahol a vezető innovatív és tenni akaró, ott a kollégái ugyanilyenek lesznek, és nagyon szívesen állnak elé minden kihívásnak. Ahol esetleg egy kicsit visszahúzódóbb, vagy nem olyan innovatív a vezető, ott a pedagógusok is egy kicsit beleszűrkülnek ebbe, és több esetben általában itt vannak a problémák. Az, hogy most egy rendszert hogyan fog ez működtetni, ez a probléma, vagy hogy fogják ezeket a konfliktusokat megoldani, kezelni, ez mindig az ottani helyi szintektől függ. Ezeket a problémákat nagyon szívesen hozzák ide, és teszik egymással közre. Ezáltal a problémákra van egy helyszíni megoldás. A felsőoktatásban a gazdaságtudományok után a pedagógus képzésre jelentkeztek a legtöbben, ezen belül is az óvodapedagógus és tanítóképzés volt a legnépszerűbb az idén. A miniszteri biztos elmondta, a következő években a tanárképzés tartalma is korszerűsödhet, valamint a tanárok továbbképzési rendszerét is megújítják. Az új nemzeti alaptanterv tartalmi változtatásait fokozatosan vezetik majd be, de több kérdésről, mint például a 9 évfolyamos általános iskola bevezetéséről még nem született végleges döntés.